Ha egy vaddisznó, egy szarvasféle vagy bármely más vadon élő állat átsétál az országhatáron, nincs szüksége útlevélre. A DNS-e azonban sokat elárul, megmutathatja, merre jártak a felmenői, honnan származnak az ősei, és azt is, milyen közeli rokonságba állnak egymással a határmenti térségek állatpopulációi. Arról nem is beszélve, hogy a történelem során maguk a politikai határok is folyamatosan változnak. Az Interreg ROPU Wild SM projektben román és magyar szakemberek együtt dolgoztak azon, hogy a határmenti nagyvadállományokat közösen gyűjtött adatok alapján jellemezzék. A cél az volt, hogy pontosabb képet kapjunk az állományok nagyságáról, genetikai sajátosságairól, egészségi állapotáról, valamint a vadon élő és haszonállatok közötti érintkezések kockázatairól. Az Agrárgenomikai és Biotechnológiai Központ állatgenomikai kutatócsoportjában több mint egy évtizede foglalkozunk a vadon élő állatfajok genetikai vizsgálatával. Ezen fajok háttérbe szorulnak a gazdasági állatok vizsgálatához képest, pedig ezek genetikai állománya is folyamatosan adaptálódik a változó környezeti feltételekhez. Minden genetikai vizsgálat alapja és egyben egyik legkritikusabb pontja a precíz mintagyűjtés. Ebben a projektben egységes mintavételi protokollt alkalmaztunk a határ két oldalán. Kiemelt figyelmet fordítottunk a járványvédelmi előírások betartására, a változó környezeti feltételek hatásaira, valamint ezek pontos dokumentálására is. Minden biológiai minta egyedi azonosítót és földrajzi koordinátát kapott, így a genetikai eredmények térben is értelmezhetővé váltak. A genetikai vizsgálatokhoz vaddisznó, dámszarvas, gímszarvas, őz és aranysakál fajokból begyűjtött biológiai mintákból a laboratóriumban DNS-t izoláltunk, majd ebből több tízezer pontmutációt, úgynevezett SMP-t vizsgáltunk genetikai markerként. Ezek az apró genetikai eltérések az egyedek és a populációk között segítenek feltárni a hasonlóságokat és a különbségeket. A térbeli főkomponens elemzés mindent vizsgált faj esetében a genetikai információt a földrajzi elhelyezkedéssel együtt értelmezte. Az így kapott térképek több helyen is folyamatos átmeneteket mutattak, nem pedig éles törésvonalakat, különösen nem a politikai határok mentén. Ez jól látható például a vaddisznó esetében is, ahol egyáltalán nincsenek élesen elkülönülő populációhatárok. A dámszarvasok esetén a bioinformatikai elemzés azt mutatta, hogy a minták leginkább 4 elkülönülő csoportba rendezhetőek. 2 minta azonban feltűnően eltért a többitől, ezért az elemzéseket ezek nélkül is újra futtattuk, hogy meggyőződjünk arról, hogy az eredmény biztos, és nem csupán egy-egy rendhagyó egyed hatására alakult ki a 4 alcsoportot mutató mintázat. Az őzek esetében a főkomponens elemzés egy nagyon erős főtengelyt mutatott. Az első 5 komponens együtt a variancia több mint 82%-át adja. Fontos ugyanakkor hangsúlyozni, hogy ez a statisztikai csoportosítás elsősorban a mintázatok feltérképezését szolgálja. Gyakran egy domináns csoport és néhány kis elemszámú csoport jelenik meg, ami sok esetben inkább fokozatos átmenetre vagy kiugró adatokra utal, semmint élesen elkülönülő populációhatárokra. Bár a begyűjtött adatok bioinformatikai feldolgozása még folytatódik, az eddigi eredményekből már most világosan látszik a legfontosabb üzenet. A határmenti térség nagyvadfajainak állományai genetikai szempontból nem válnak szét élesen az ország határ mentén. A genetikai mintázatok azt mutatják, hogy a természet számára a politikai határok nem jelentenek valódi választóvonalat, és így a vadállományok megőrzése, monitorozása és fenntartható kezelése csak közös szemlélettel, határon átnyúló együttműködésekben lehet igazán eredményes. A Wild SM projekt is ehhez teremtett tudományos alapot, és egyben hozzájárult ahhoz is, hogy a román-magyar határtérségben a jövő vadgazdálkodási döntései összehangoltabbak, megalapozottabbak és fenntarthatóbbak legyenek.